első kérdés mindig az, hogy hozzám, hogy hát azon kívül, hogy mit skálázzunk, azon kívül milyen hangmagasságban skálázunk. A legfontosabb mindenkinek megtalálni azt az origót az alsó hangtartományban, amit különösebb erőfeszítés nélkül lazán ki tud adni. Én ezt úgy szoktam megnézni, hogy olyan 3-4 hanggal a beszéd fölött. Hogyha az ember nagyon ügyes, akkor a zongorán el tudja kapni, hogy éppen milyen hangmagasságban beszél, és ahhoz képest egy kvártal, kvintel följebb, ez az a kényelmes állapot, ahol ezt a bemelegítő skálát érdemes elkezdeni. Nagyon fontos, hogy a bemelegítésnek is a lényege, akár a futáshoz, vagy atlétikához, vagy gimnasztikához, vagy egy egyszerű fitness órához, hogy soha nem megyek el a szélső értékig. Tehát mindig tulajdonképpen középről kezdek, és egy kicsit lefele megyek, és egy kicsit föl. Ugyanígy tágítgatom az éppen aktuális hangterjedelmemet. Nagyon fontos, hogy a beéneklés az nem egyenlő a hangképzéssel, vagy a hangfejlesztéssel. Tehát ez két teljesen különböző dolog, hogy mit használok éneklés vagy gyakorlás előtt, és mi maga a gyakorlás. Majd erre külön ki fogunk térni, hogy a gyakorlás az nem csak azt jelenti, hogy az adott énekdarabot addig ismételgetem, míg az kvázi jó nem lesz, hanem hogy lehet ezeket a technikai nehézségeket kigyakorolni. Tehát egy ilyen zöngéskálát semmiképpen nem énekelnék följebb, mint a felső passaggio. Bele is futottunk a következő kérdésbe, az, hogy passaggio. Van-e passaggio? Van-e váltóhang? Nagyon szélsőséges nézeteket hallottam az elmúlt évtizedekben. Van, aki egyszerűen tagadja a létét, van, aki pedig többféle, akár 4-5 féle váltóterületről is beszél. Én magam, saját tapasztalatom szerint a második osztályba tartozom, mivel egy nagyon széles hangterjedelmem van, ezért rengeteg váltóterületem van. És az a tapasztalatom, hogy minden olyan fúvós hangszernél van váltóterület, ami egy cső. A fiam klarinétozott sokáig, és mikor gyakorolt, akkor megfigyeltem, hogy vannak úgynevezett nyakhangok, amihez csak 1 vagy 2 billentyűt fog le, és ilyen kicsit bénán, fásan, rezonancia szegényen szól, és ez teljes mértékig megegyezett az én mumus hangommal, ami a 2 vonalas C volt, mert most már megfejtve, hogy ez a gyerekkori kórusos éneklés miatt, ez egy olyan hang lett, ami egyszerűen nem tudott elég szájüregi rezonanciát begyűjteni, de még nem ért el a fejhez sem, a felhang, és nem tudott hol erősödni. Valószínűleg a GG-m speciális alakja miatt egyszerűen nem kapott elég rezonáns teret, és ilyen kis beszorult, beszűkült kis hangocska volt, bizonyos hangzókat át vagy et, egyszerűen nem is tudtam intonálni rajta, ilyen lapos kis szürke hangok voltak, és amikor rájöttem, hogy hát én tulajdonképpen egy klarinét vagyok, mert ugyanazok a problémái, mint egy ha jól emlékszem, eszklarinétnak, akkor nagyon megkönnyebbültem, hogy ez egy biológiai lehetőség, egy cső alakú hangszernél van ilyen. Nekem nagyon definiálható ez a felső passaggio, ami a szájüregben rezonáló hangok és az arc, illetve orrüregben rezonáló hangok között. Nagyon erős váltóhangok vannak a mellregiszter és a középregiszter között, a mellrezonancia és a szájüregben képződő hangok között. Ezt nem akarom magam Maria Callashoz hasonlítani, aki ugye egész életében ez volt az egyik dolog, amit állandóan gyakorolnia kellett, hogy ezt a 2 regisztert minél kevesebb töréssel hozza létre, főleg, hogyha folyamatos hangadás, vagy egy ilyen zöttyenés, hangok ne essenek be a kútba, ezeket valamennyire ki lehet egyenlíteni, de az a tapasztalatom, hogy vannak olyan szerencsés énekesek, akiknek ez a fajta mellrezonancia törés nem létezik. Több olyan szoprán tanítványom van, vagy kollégám, akivel együtt dolgoztunk bizonyos technikai problémákon, akik szoprán létükre nem szenvednek ettől a úgynevezett törésbetegségtől, és az az érdekes tény állt elő, hogy speciális gégészeti vizsgálat után az derült ki, hogy nekik mezzó hangszalagjaik vannak szoprán gégében.
Tehát tulajdonképpen nem lehet azt mondani, hogy mindenkire érvényes az, hogy hát nagyon jó lenne, hogyha nem lenne ott ez a mellregiszteri törés, hanem vannak bizonyos speciális esetek, rendhagyó esetek, akik olyan kombinációval rendelkeznek, hogy ez a fiziológiai jelenség, amikor mellhangból a fejhang felé vált a hang, ez a törés nem jelentkezik, nekik ez egy szerencsés születési adottság, de bizony az énekesek, női énekesek nagy részénél ez így van. És nagyon érdekes, hogy a férfi énekesek esetében ez nincs így. Úgyhogy majd én meg fogok interjúvolni egy férfi énekművészt, egy férfi tanárt, hogy ezt részletesen átbeszéljük a férfiak esetében is. Tehát ahogy haladunk fölfelé, következik a szájüregből a tisztán fejrezonanciába kerülő hangok közé ez az átvenő terület, a passaggio. Nekem ez tulajdonképpen 3-4 hangot is félhangokkal együtt ez a terület igénybe vesz, és nagyon tudatosan elő kell készítenem, már az alsó területen be kell vonnom a felső rezonanciát tudatosan, erről később majd lesz szó, hogy törésmentesen fel tudjak menni. És minél magasabbra megyek, extrém magasságokhoz, tartott magas cék és egészen az éjkirálynője magasságokig, annál rövidebb szakaszonként jelentkezik egy passaggio, annál inkább azt érzem, hogy a fókuszpont elhagyja a saját homloküregemet, és valahol itt találkozik előttem az a magas hang, ide kell céloznom, nem a testem belülről, és ezek a váltó területek akár már 2-3 hangonként is megjelennek. Mivel én egy ilyen rendhagyó típus vagyok, és saját magamon is elég extrém eseteket tapasztalok, ezért én nagyon megengedő vagyok, és azt gondolom, hogy mindenkinek annyi váltó területe van, amennyit érez. És azokat kell kiegyenlíteni. Nem lehet azt mondani, hogy ha neked több váltó területed van, akkor te sérült áru vagy, és te ne énekelj, és te nem fogsz tudni kiegyenlítetten énekelni, hanem technikailag mindenkit el lehet oda vezetni, hogy ezek a problémák önmagunk számára tudatosak és megoldhatók legyenek, a közönség számára pedig halhatatlanok. Ne érezze azt, hogy én most fekvést váltok. Ez egy nagyon, nagyon fontos állomása volt a pályámnak, és összekapcsolódik szorosan a kevesebb levegővel való énekléssel, amikor már nem a levegő árammal juttattam el, nem a levegő áramlásával képeztem a magas hangokat, hanem egyszerűen ezeket a pozíciókat tudatosan előállítottam, és a lehető legkevesebb levegő nyomással értem oda. Visszatérve a beénekléshez, tehát nagyon fontos az, hogy ezeket a szélső értékeket tudjuk, de mindig középről haladjunk kifelé egy skálázásnál. Ezzel a résszel én már el is értem a fejregiszter aljába. Minden egyes skála után a levegővétellel megsegítem magamat, és olyan, mintha egy lépcsőn fölfele lépnék. Én minden skálát egy egységnek képzelek el, amikor ugyanazt a skálát viszem végig a zenei hangokon fölfele vagy lefele. Tehát tulajdonképpen sose azt érzem, hogy elénekeltem azt, hogy és akkor most leeresztek, és iszom is egy kávét, és akkor az egész testem kikapcsol, hanem tónusban maradok. Kicsit az az érzés, hogy éneklek egy skálát, és gondolatban egy következő lépcsőfokra lépek. Nagyon sokszor szoktam mondani tanítványaimnak, hogy a lélegzés pozíciójával anticipálni tudja a hangképzés pozícióját. Ugye még szeretnék kitérni egy olyan részletre, hogy a gondolat erejével rendkívüli módon tudjuk irányítani azt, hogy mi hova fókuszáljuk a hangot. Van egy belső fókusz, ahol elképzeljük, hogy egyszerűen hol az optimális az a hangmagasság. Ezt mindenki le tudja képezni, még egy amatőr is, hogy ahogy fölfele megy, akkor ez a fókusz egyre följebb van, és ahogy lefele megy, akkor egyre inkább a testében, és akár a padló alá is tud menni. Tehát ez egy vizuális képzés, de ugyanakkor már az elmúlt század
50-es, 60-as éveiben is különböző rádiófrekvenciás vizsgálatokon meg tudták mutatni, hogy ezek a fókuszpontok a testen belül vagy testen kívül hol helyezkednek el. És ennek van egy nagyon fontos kivetítő része, hiszen mi projektorok vagyunk, erősítők vagyunk, a saját primér érzésünket el kell juttassuk akár 5-6-7-8-10 ezres lélekszámú nagy termekben is, van amikor elektromos segítéssel, de hát egy Erkel Színház 2300-as nézőterén nekem valahova irányítanom kell azt a rezgést, és én nagyon hamar rájöttem arra, hogyha én azt képzelem, hogy az utolsó sor mögött a falon végigírom a hangokat szó szerint, oda képzelem, vizuális típus vagyok, és a kottát oda lerajzolom magamnak, akkor egyszerűen ez a projektálás, ez a megnyúlt izommunka egyszerűen odáig el fogja juttatni a hangot. Ez a fantasztikus az emberi elmében, hogy a képzelőerővel az izomtónust, az izmokat is tudjuk befolyásolni.